Az Arany Szamár Színház társulata egy héttel korábban állt színpadra Szendergész című darabjával. Az Arany Szamár Bábszínház társulata érkezett az újpalotai közösségi házba, hogy egy igazán fontos témával kapcsolatos előadást mutasson be középiskolásoknak. A Szendergés az Arany Szamár Bábszínház új darabja, amely attól is különleges, hogy ők ezúttal nem megszokott közönségüknek, a gyerekeknek játszottak, hanem középiskolásoknak, azaz a felnőttség küszöbén álló fiataloknak. Igazából nagyon-nagyon megnyomasztott minket, előadókat is a pandémiás időszak, és a másfél év, két év alatt sokszor beszélgettünk különböző korosztályú gyerekekkel, és arra jöttünk rá, hogy nagyon-nagyon komoly traumák és sérülések érték őket. És én felvettem a kapcsolatot Gyevi Bíró Eszterrel, aki az előadást végül rendezte, hogy mi lenne, ha készítenénk egy ilyen produkciót, ami erről szól, drámafeldolgozás keretében. Ez egy olyan mondhatni történeti esemény, amúgy azt gondolom az emberek életében, amit nagyon-nagyon jó, hogy készül mellé hozzá egy, vagy róla egy előadás, egy színházi produkció. A Szendergés egy fiatal lány szemszögéből mutatja be a Covid-járvánnyal járó karantén nehézségeit. A történet szerint a lány nem sokkal a járvány előtt kezdi egyetemi tanulmányait, egyre több barátra tesz szert, sőt még a szerelem is bekopogtat az ajtaján. Ám vissza kell költöznie vidékre, mert a járvány miatt bezár a kollégium. Lassanként pedig elhatalmasodik felett a betegségtől való félelem és a magány. A lány frusztrációját és elszigeteltségét a zene és a díszletek jelenítik meg. Mivel a közönség, azaz a középiskolás diákok nem is olyan régen maguk is átélhettek hasonlót, az előadás végén a színészek arról faggatták őket, mit találtak ismerősnek mindabból, amit a színpadon láttak, és hogy a darab főszereplőjéhez hasonlóan élték-e meg a bezártságot és az elszigeteltséget.